Üdvözlünk a Szent Segéd villámkurzusán! Ebben és a következő néhány videóban percek alatt tanulhatod meg az alkalmazás alapjait. Először azt nézzük meg, hogyan tudod beállítani a Google Chrome-ot és a munkakönyvtárat. Gyere, tarts velünk! A Szent Segéd minden indításakor az úgynevezett mesterjelszót kell megadnod. Az alapértelmezett jelszó 1, 2, 3, 4, 5. Ezt írd be ide és kattints a jobbra mutató nyílra. Kattints az Állítsd be a Chrome-ot feliratú kártyára. A Chrome útvonalának legegyszerűbb beállításához kattints az automatikus beállítás gombra. Ha a Szent Segéd megtalálta a Chrome-ot, ezt a felugró ablakot látod majd. Ha a baloldali főmenüben a vezérlőpultra vagy a Szent Segéd logóra kattintasz, láthatod, hogy mi a következő lépés. Ezúttal kattints az Állíts be egy munkakönyvtárat kártyára. Kattints a talózás gombra, majd válasz ki egy üres könyvtárat és kattints az OK gombra. Ha mindent jól csináltál, ezt a felugró ablakot látod majd. Az elmúlt 1 percben beállítottuk a Google Chrome-ot és a munkakönyvtárat. Ha most újra a vezérlőpultra kattintasz, láthatod, hogy már csak az ügyfélkapu fiókokat és a partnereket kell felvennünk. A következő videókban ezekkel foglalkozunk majd.